Emlékszel még erre a híres dobásra? Akkor jó hírünk van. A Tissot márka Damian Lillarddel közösen megalkotta a különleges óráját, amely 40 mm-es tokátmérővel rendelkezik. A tok és a szíj is sárga aranyszínű, a kapcsolónál látható a Tissot márkanév és az alapítási évszám, maga a szíj egy pillangózáros megoldással készült, a koronán megtalálható a márka saját egyedi jelzése, az óra 10 báros vízállósággal rendelkezik, az üveghátlapon ő maga látható, Powermatic 80-as ETA szerkezettel rendelkezik, amely biztosítja az órának a 80 órás járástartalékot. Az óra belső lőnetáján megtalálható a Dame és a Time szó, illetve megtalálható még a DDKK felirat, ami a családtagi monogramméból van összerakva, és még a JKVTII, amely a You Know What Time It Is jelenti. A számlapon látható a 0 számú messzáma, a másodperc mutatón pedig a nevének a kezdőbetűje. Ha megtetszett az óra, keresd fel webshopunkat a www.ékszerésóra.hu-t.